Nem nagyon, hát ő a Nem, szó se lehet. El kell! Csak belátom! El kell! El kell! Tovább nem várhatunk. A gyöngyvirágják vezessék ki nékünk. Nem kell rúgni. Jó lesz kapálni. Tisztelt vendégkoszorra, egy kis figyelmet kérünk. Ma hajnalban alig, hogy viratta reggel, összejöttünk ide szép számos sereggel. Jöttünk a tisztes hajlékhoz végre, egy szép mennyasszonynak kikérésére. Itt van a vőlegény, itt van a sok vendég. Uraim, most el nem ulasszák az ünnepszép percét. Vőlegénynek lenne sok-sok mondandója, de amint látom, párás most a szeme, és nagy az izgalom, így hát ékes szavakat nekem kell itt szólanom. Gyönyörű virágszál nőtt fel itt a házba, édes jó szülőknek nagy boldogságára. Óvták, féltették, nevelték a jóra,